Na hát azért próbáljunk meg ezzel a kis rohadékkal is beszélni. Igen. De pofán vágnálak, te agresszív idióta. Már bánom, hogy nem nyírtalak ki. Na hát ezt továbbra is el kéne lopni, de az a baj, hogy már lezárta a questet, úgyhogy már nem érek vele semmit. Igen, és akkor hol van ez a... Hát nem tudom, hol a bónusz. Majd megtaláljuk valahogy. Eljöttem ide a hátsó helyiségbe, és itt kinyílt egy kőajtó, ami szerintem eddig nem. Valószínűleg azért, mert nálam van ez a rúna, amit odaadott a kollega. Na, parazita minta. Ja, csak így itt az asztalon? Szuper. Na, érkezem akkor ide a hátsó terembe. Elvileg talán itt lenne nekem most valami bónusz. Aztán az is lehet, hogy nem. Óhó! 30-at kell dobni? De aranyos vagy. Rohadjál szét. Komolyan mondom, olyan bónuszom van, hogy beszarás, de ennek ellenére nem bírja megdobni. Ez az! Harmadszori nekifutásra, igen, és akkor most... Ennyi? Hát ezzel jó sokat értünk. Oké, de ez nem ide mutatja, hanem ide kintre mutatja. És szerintem ezt, mert hogy nekem ide be kéne tennem még valami kődarabot, mert ebből az egyből hiányzik. Aha, értem ám én. Ó, de hülye vagyok, hát ezt adta oda. Ezt adta oda. Mit adott oda? Valami farkas rúnát, vagy mi a francot? Úgy. Ez az. Jó, hát akkor most csak a sorrendet kéne tudni. Feltételezem, hogy rohadtul nem jól fogom nyomni. Vagy nem számít a sorrend? Ez az! Nyílik a varázsajtó. Haha. Na, hát ez mókás, mentsünk egyet gyorsan. És akkor azt mondta, hogy minden az enyém lesz, ami ott van lent, tippelek, lent lesz 2 tétel. No, hát vannak itt ládák. Mindenféle itóka, meg pósün. Jó, azt majd elolvassuk. Ó, achievement! Olvassa 100 különböző könyvet. Hűha! Ez elég kemény. Hát egyelőre azért itt nincs olyan giga nagy bónusz. Ez bánat. Mi a bánat? Ez a bánat. Nem rossz. Nem rossz. Kinek tudnánk odaadni? Hát cirka mindenkinek jobb fegyvere van. Jó, hát minden esetre megtartjuk.
Bármi még itt, a druida jegyzetek, olvassuk el őket. Jó, hát nem lehet azt mondani, hogy azért itt ránk szakadt az OTP. De... hát legalább a bánat. Az a társunká szegődött. Jó, hát most akkor így némi űr támadt a rendszerben, hogy na akkor most merre tovább és mi legyen a következő, de hát nyilván akkor eleve most jön valami buli ezekkel a nyomikkal. Egy, kettő, hogy aztán meg... hát ehhez a toronyhoz kéne eljutnunk, ahol ugye ott valami jó embert is ki kell szabadítanunk, meg most meg kb. Minden szempontból az a következő. 28 000 nyitott küldetésünk van. Na ez... holdkeltett toronyba kell mennünk. Itt meg egy szórakozás. Ezt se tudom még, hogy kié. Hát holdkeltett tornyok. Ez lesz a következő minden szempontból. Hogy áll egyébként a térképünk? Azt szeretném majd megnézni, mert szerintem iszonyatos módon nem fedeztünk még fel egy csomó mindent. Úgyhogy... úgyhogy annak is nekifutunk majd még. No hát igazából ott hagytuk abba, hogy bulizni kéne ezekkel a jó emberekkel. Én itt végigjártam ezt a druida települést, és most kb. Nem nagyon maradt már mit csinálnom. Küldetéseim szerint pedig el kéne mennem ebbe a mély sötétbe, megkeresni ezt az éjjeli éneket, majd visszamegyek. Ugye volt ott még az a Kovács műhely, ezek úgy cirka egy blokkban vannak, illetve, hát ez fogalmam nincs, hogy hol van, meg az a toronyhoz kell elmennem, amihez több dolog is most már irányít engem. Nem ez. Azt hiszem ez. Nem tudom már melyik. Valamelyik egy toronyhoz visz. Úgyhogy hát ezeket fogom megcsinálni. Most itt van, azt hiszem ez a torony. Nem, itt a Kovács műhely. Itt valami őrjárat. Jó, hát majd rátalálunk. Lehet, hogy utána megpróbálom ezt a Kovács műhely betámadását, nem tudom, hogy ott mi a fenét kell csinálnom. De most akkor beszélek ezzel a jó emberrel, csinálunk egy teljes mentést, most nem tudom, hogy ezek mit akarnak itt csinálni a buli címszóval. Ja, ez még pont nem az, hova tűnt ez az ember. Itt volt ugye ez a kis vezéregér. Jó lenne tudni, hogy hol áll éppen. Itt. Ezt nem pontosan értem, hogy hova megyünk most. Ja, hogy az én táboromba jön mindenki? Ezt most nem gondolják komolyan, hogy itt fognak héderezni? Hát ezek meg vannak húzatva. De most miért? Az összes menekültet itt fogom tárolni? Ez király lesz. Jó, ha mindegy, elférnek. Jó, hát akkor itt körbe beszélek mindenkivel, aztán gondolom jön egy kis parti. The singing we could probably do without, but even so, thank you. Go on, do your rounds. I trust you enjoyed your evening. After all your efforts, it was well deserved. Na véget ért az esti buli a goblinokkal, és akkor előkerült a druida vezér is. Akkor elbeszélgetünk vele, hogy mit szeretne nekünk mondani. It's complicated. The journey specifically, it's extremely perilous. Though it seems you're well accustomed to navigating danger. I suppose it was too much to hope we were going to be cured here and now. To Moonrise then. To get to the towers, you'll need to pass through a terrible place. A cursed place.
This curse shrouds everything in shadow. You will not find life, light, or anything natural there. Any who linger are twisted by the curse. They become shadow beings, tormented, dangerous souls. You could go overland, along the Risen Road or through the mountains. Easier at first, but you'll run into the shadow curse eventually. You could also go under. There is a tunnel somewhere in the ruined Temple of Selûne. It leads to Moonrise Towers through the Underdark. Long ago, a man called Ketheric Thorm built a secret stronghold deep down there, before rallying a whole army of Dark Justiciars, Shah worshippers. Dark Justiciars. I must see for myself. Aridin and his lot were looking for a way down there. They were promised riches if they retrieved a relic called the Night Song. But I think there's more. From this stronghold, Ketheric's forces could access both the Temple of Selûne and Moonrise Towers. But he was defeated before he could launch an attack. If you can find this place, I'll wager it will reveal a more direct path to Moonrise Towers. And maybe even bypass the worst of the Shadow Curse. You've already been. Impressive. You'll make me redundant at this rate. What did you find? That sounds like what you need. But the next part of the journey mightn't be straightforward. Or safe. It may prove impossible to avoid the Shadow Curse entirely. But if you find any way to limit your exposure, seize it. I would like to join your camp, if you'll allow me. I can offer my skills, my counsel. I've long sought to return to Moonrise Towers. It seems our fates have aligned. I've chosen a successor as first druid, Francesca of the High Forest. A bird's already been dispatched to summon her. Precisely. Who indeed? You do not know, and neither do any of the others. The Grove needs to move beyond the mistakes of the past. What it needs is an unknown quantity. An outsider who can enforce the Oakfather's teachings without bias. This is why I chose Francesca. She will restore simplicity and purity to the Grove in my absence. Resentment will spring up like mushrooms no matter what I do. You cannot please everyone, and you'd be a fool to try. Now, we've quite the journey ahead. Best get started. Do not be so impatient to move on as Halsin. As ever, the Githyanki crash remains our priority. No hát sok új információra szert tettünk. És akkor elvileg ő is itt lesz a táborunkban, az a jó ember? Aha, ott van. Frissül egy csomót a napló. És... ez mind szép és jó, de be is tudsz szállni a csapatba? Those illithid creatures threaten the natural order. It's my duty to do what I can to stop them. There's also the Shadow Curse. It's an affront and must be cleansed. I helped overthrow Ketheric Thorm and his Dark Justiciars years ago, but I failed to prevent him from unleashing darkness across the region before he was defeated. If I can join you and get close to Moonrise, perhaps I can lift this curse, just as you find a cure for your infection. Perhaps. But we'll need to get closer before I can put my theory into practice. Put it from your mind for now. Once we near the curse, then there will be more to be said. I studied one up close. Closer than most would care to be to those things. A drow attacked me and I defended myself. Afterwards, I was able to examine the tadpole that emerged. Hideous, but
fascinating. Like nothing else in nature, I'm glad to say. Precisely. Then perhaps I could have done something about both the Shadow Curse and Ceremorphosis aberrations. But in my eagerness, I put far too much faith in the abilities of Aradin and his band. We didn't even get close. Well, there's hardly anyone left to share the responsibility with. Few who witnessed the fall of Moonrise still draw breath. What Ketheric Thorm unleashed is not something that nature can undo by itself. I must do what I can. I studied the Shadow Curse for years, but to truly understand it and stop it, I must reach its source. Wonderfully. If I'm honest, the grove was too comfortable for my tastes. I felt removed from nature. I'll miss my books, but I can find all the wisdom they contain out here, firsthand. Is that so? Well, nature does abhor waste. I will keep watch, thank you. I had a feeling time in your company would prove fruitful. With such stimulating company? Never better. No jó, hát rengeteg információval gazdagodtunk, úgyhogy akkor igazából nincs más hátra, mint előre. Most már nagyon sok egyéb dolgot nem fogok tudni csinálni, hanem el kell döntenem, hogy milyen úton indulok el. Ugye ott a mélységben találtam azt a liftet, ott már akkor szólt, hogy ez nekem itt cifra probléma lesz, és próbáljam meg itt a gatyámat felkötni, úgyhogy nem is mentem le. Most akkor elvileg valami hágón keresztül is mehetek, és hát majd kiderül akkor, hogy melyiket választjuk.